A tolnai önkormányzatnál és más intézményeinél kaptak idén is munkát a diákok. A hivatalnokok keze alá dolgoznak a fiatalok, ami a nyári szabadságolások ideje alatt különösen nagy segítség. És az sem utolsó szempont, hogy így ők is megismerkedhetnek a munka világával, változatosságot hoz a nyári szünetükbe ez a tevékenység. Nagyon jól érzem itt magam a hivatalban, 4 órás munkát végzek jelenleg, borítékokat szoktam címezni, illetve adminisztratív feladatokkal foglalkozok. Szeretek itt lenni, mert elsősorban a nővérem miatt jöttem ide, mivel ő is itt dolgozik, így több időt tudunk együtt tölteni, és így a munka is gyorsabban telik. Ez több szempontból is fontos lehet a gyerekek számára. Munkát tudnak vállalni, és lesz egy kis zseppénzük, és talán egy kicsit így belecsöppennek a felnőtt létbe, a felnőtt világba, hogy nem csak a tanulás a munka, hanem akár a kétkezi munka is munka. Itt a hivatalban zömmel a hivatal munkáját segítő tevékenységet végeznek. A hivatal számít rá, hogy a jövőben is folytatódni fog a diákmunkaprogram, ugyanis meg vannak elégedve az itt dolgozó fiatalokkal, és remélik, hogy a jövőben akár alkalmazni is tudják őket. Én, akiket láttam dolgozni, az ő munkájukkal maximálisan meg vagyok elégedve, remélem, hogy így lesz. 4 órában tudnak most csak dolgozni, tehát azért ez nem veszi el a szabadságot a vakációból, tehát azért marad idő pihenésre, olvasásra, strandolásra, fesztiválozásra is. A diákok egy-egy hónapot dolgoznak végig a szezonban. Mivel jelentős számban jelentkeztek a fiatalok, ezért a 6 óra helyett napi 4 órában a minimálbérnek megfelelő juttatásért tudják őket foglalkoztatni. Így viszonylag könnyű munkával juthatnak egy kis plusz jövedelemhez, amit elkölthetnek a nyáron.